Tajikistan, Ahmad Murodov. Tatami won the second round for men under 73 kilograms in white for Slovenia, Martin Hoja, and in blue for Russia, Georgi Elbakiev. And on tatami 4, in white for Puerto Rico, Adrian Dandian, and in blue for Ukraine, Bogdan Suskov. Kedves tanúszínegyen, 81 kg-os színezei fehér oldalon Kazahsztán színeiben Vidal Hamza ellenfele a Kongói Demokratikus Köztársaság versenyzője Hanani Muni.
Tatami 3, in white for Italy, Antonio